Hát az alkalom, amire összegyűltünk, az Bukta Imre gyűjteményes kiállításához kapcsolódó kiadvány megünneplése és bemutatása. Azért mondom, hogy kapcsolódó, mert nem a szó szoros értelmében vett kiállítási katalógus, már csak súlyát és méretét tekintve sem, talán inkább könyvnek, vagy szerénytelenül mondhatnám monográfiának is. Hát a könyvvel kapcsolatos munka az hát egy kicsit eleinte döcögve ment, aztán beindult természetesen. Lajos, mint kollega, Csontó Lajos, hogy Egerbe is tanít. Ő nagyon sokat segített, hát hiszen ő maga is képzőművész, és képileg is ugye dolgozott vele, és átlátta az egészet, valamint tartalmában is nagyon sokat hozzátett. Én volt, amikor időnként elszaladt velem a ló, tehát ide vagy oda próbáltam mondjuk csapongani, és ő is, és Sturc János is megfékeztek, és végül is így alakult ki egy nagyon jó arányú könyv, szerintem tartalmában jó arányú könyv. Mindig azt gondoltam, hogy ilyen pillanatokat nem tudok, vagy nem fogok megélni. Hát itt van ez, és megszületett ez az életműkönyv. Hát ez azt jelentette, hogy az idő is elmúlt, tehát mögöttem van 31-nehány év munkássága, de remélem, hogy még előttem is azért van valamennyi, és lesz majd egy másik is. Hát körülbelül 30 év az, amióta Bukta Imre a műveit készíti, de az az időtáv, amit a munkáiban a különböző utalásokkal átfog, az szűkebb értelemben körülbelül 100 év, de akár a művészettörténet szempontjából is, hiszen nagyon sok olyan anyagot, illetve motívumot használ, mint például a napraforgó, vagy a kukoricacsutka, amelyek Van Goghnál is nagyon fontos szerepet játszanak, és egy sor Van Gogh művet parafrazált is a munkáiban. Az alkotás folyamat az úgy zajlik, nálam legalábbis, hogy én nagyon sokat kilódom egy-egy kép, bár elég gyorsnak tűnik, ahogyan én dolgozom, tehát mondjuk egy-egy kiállítással, mondjuk ha bezárkózom, 3 hét alatt meg tudok festeni 10-15 munkát, de ez nagyon intenzív, tehát reggeltől éjszakáiba nyúlik. Ez idő alatt különböző élmény metamorfózisokon megyek keresztül. Ez az elindulástól, tehát ez szűz vászon mondjuk, arról van szó, kezdve a kép végéig, hát nagyon érdekes folyamatokat élek át, lelkileg is egyébként, és a lényeg az, hogy akkor meg vagyok elégedve a művel, és ez mindig úgy zajlik, hogy egyszerre 2-3 művet kell készítsek. Ez egy technikai megoldás, ez egy tapasztalat egyébként, hogy egyszerre több művön is dolgozom, hiszen így tudok eltávolodni mondjuk egy festménytől, amit befordítok, aztán a másiknak nekifogok, abba belemerülök, belefeledkezem, megpróbálok azzá válni, és a másikat már mint kívülálló elkezdem szemlélni, és rögtön rájövök a hibáira, tehát ez egy technikai megoldás. Később aztán ez is változik, tehát hogy hogyan viszonyulok egy műhöz. Ez a kiállítás nagyon érdekes feladat elé állított ilyen módon, hiszen rekonstruálnom kellett mondjuk 20-25 évvel ezelőtti munkákat, installációkat újra megépíteni, és kérdés volt számomra, hogy vajon ezek idézőjelben aktuálisak-e még akár nekem, akár a közönségnek, és valahogy azt tapasztaltam, legalábbis én így vagyok vele, hogy igenis megállják a helyüket. Például a napraforgós installáció, ami egy kettévágott napraforgó szárakból épített magas, 3,5 méter magas idézőjelbe tett villany, magas feszültségű villanyoszlopok vagy elektromos vezetékekként funkcionálnak. Hát ezt újra kellett építeni, ez 93-ban volt, azt hiszem, vagy még korábban volt kiállítva.
és hát számomra is a meglepetés erejével hatott az a atmoszféra, ami ott végül is a modemben létrejött. Amellett, hogy egy nagyon-nagyon öntörvényű világ, ugyanakkor mégis egy nagyon szigorú, zárt ikonográfiája van a Bukta Imre műveinek és művészetének. Rengeteg visszatérő elem és nagyon mélyen szimbolikus anyag, tárgy, főleg a gyerekkorából származó, teljesen egyszerű hétköznapi tárgyak, olyan paraszti tárgyak, amelyek az ütött, kopott jellegük révén nagyon komoly személyes hát viszonylatok kötődnek, illetve egészen személyes világba helyeződnek, és olyan emlékeket hordoznak, amelyet ő személyesen az életében megért, főleg a gyerekkorában. Sokszor úgy dolgozom, hogy hagyom az utolsó pillanatig lebegtetni a dolgokat. Ez nem jó, mert stresszes állapot, de ugyanakkor ez fölspanolt is. És ez a fölspanolt állapot, ez olyan energiákat, rejtett energiákat és lehetőségeket hoz felszínre bennem, amik aztán gyümölcsözőek a munkába. Tehát művészetileg mindenképpen érdekes helyzeteket teremt. Rájöttem a munkásságom alatt, illetve a munkálkodásom alatt, hogy amit vázlat szinten hagyok, és azt mondom, hogy egyszer majd meg fogom csinálni, azt nem fogom megcsinálni. Szóval ezzel azt hiszem, nagyon sokan így vagyunk. Tehát ha akkor, amíg meleg ki nem sül, illetve amíg friss ki nem sül, akkor utána már nagyon nehezen, akkor megszárad, megkérgesedik, elrakom a sútba, hiába keresem meg újra, mondjuk 5-10 év múlva azt a noteszt, amiben ezt akkor elrajzoltam, aktualitását vesztette belül. Tehát végül is folyamatokon ment át, én is, mindenki, és hát kimaradnak. Tehát ilyen módon mondjuk vannak természetesen hiányérzeteim, hiszen eszembe jut egy-egy mű láttán, főleg az installációknál jut ez az eszembe, hogy hát ezt sem csináltam meg, azt sem csináltam meg, milyen nagy kihagyások ezek. De hát igazából az embernek egy élete van tulajdonképpen, ami belefér, belefér, ami nem, nem. Tehát most inkább feladatok előtt állok, újra kell gondolkodnom, újra a kiállítás kapcsán is elővenni önmagamat, és tulajdonképpen tényleg ez a nagy kérdés, hogy merre tovább, és ebben benne van az is, hogy hogyan, és ez nagyon sokszor a művész számára nem a téma az érdekes, bár az is fontos része, hanem inkább az, hogy hogyan valósítom azt meg. Hiszen egy csendéletet, egy életképet, azt nem a téma szabja meg, mert ugye Cézanne is gyönyörű csendéleteket csinált, és bocsánat, de egy kis festő is. Ugye, és nem mindegy, hogy hogyan van az megfestve.